Sziasztok! A Pécsi Egyetemisták YouTube csatornáját nézitek, itt van velem Nóri és Zsombi, a PEM arcai, akikről az EFOT-os élményekről fogunk beszélgetni. Egyébként megjegyezném, hogy az összes EFOT-os tartalmunkat megtaláljátok a YouTube csatornánkon, ahol, ha még nem követtek minket, akkor mindenképpen iratkozzatok fel, és maradjatok velünk! Na hát srácok, lezajlott az EFOT, remélem, hogy jól éreztétek magatokat. Egyébként így az elején megkérdezném, hogy voltatok-e már előzőleg fesztiválon, vagy, mert ugye, mintha Enci azt mondta volna, hogy neki ez volt az első fesztiválja. Ti ezzel hogy vagytok, mondjuk Nóri? Én sose voltam még EFOT-on. Szigeten már voltam kétszer is, egyszer dolgozni, egyszer pedig bulizni. De EFOT-on még sose voltam, és szerintem sokkal ilyen családiasabb hangulatú volt, úgyhogy én azt élveztem. Zsombi, te? Hát én már megjártam egy pár fesztivált, voltam Szigeten, Volton, EFOT-on, Beach Attackon, Snow Attackon, tudnám sorolni egyébként, rengeteg fesztiválon voltam. EFOT-on összesen 3-szor voltam életemben, ez volt a harmadik. Nekem egyébként ez a kedvenc fesztiválom, az egyik kedvenc fesztiválom, inkább így mondanám, mert sokkal családiasabbnak és szervezettennek tartom, mint a többi fesztivált, mert viszonylag nagy, de nem egy sziget színvonal, de nagyon rendezett is, nagyon szervezett, és imádom, szeretem. És ugye ti dolgozni voltatok, tehát ti tudósítottatok a fesztiválról, a Pécsi Egyetemistáknak, hogy azért így a munka mellett gondolom azért jutott idő a bulizásra is, hogy ezt így hogy egyeztettétek össze? Tehát, hogy így, vagy volt esetleg kedvenc fellépőtök? Vagy melyiket vártatok a legjobban? Hát a Manuel, arra pont nem jutottunk el, egyébként a Tideni jó volt, de annyira, nem tudom, ledobta a pólóját, az úgy... Azt hittem, hogy te. Tehát, ja! Azt hittem, hogy jó volt, hogy ledobtad a pólódat. Nem, azt nem vállalom. Egyébként én a Jude Law koncertnek örültem nagyon, én őt nagyon szeretem. Életemben először voltam Punanin. Nagyon jó volt, én sose voltam még koncertjükön. Most szégyellem magam így pécsi egyetemistaként, hogy ez volt az első koncertem, de az nagyon jó volt. Viszont ez a bulizás kérdés, ez ugye sokszor késő estig forgattunk. Én nekem nem nagyon volt utána már energiám elmenni bulikázni. Kétszer maradtunk bent, azt hiszem. Zsombi, kétszer maradtunk bent? Zsombi is kétszer maradt csak bent? Ja. Nem úgy néz ki, tehát, hogy... Én egy párszor azért nem. Én mindig ott voltam kint. Sőt, szerintem én mindig bent maradtam. Igen. Ja, mivel ugye első a munka, fontos volt az esti forgatás. És ezért mindig ott voltam. Az élen, a munkában és a szórakozásban is egyaránt. Annyira is szorgalmas gyerek vagy. Ugye, én tudom. Igen, és hát rengeteg tényleg ott dolgoztatok, rengeteg kérdést feltettetek a fesztiválozóknak, vicceseket, érdekeseket, tényleg, hogy sok emberre találkoztatok, tehát ezt mondhatjuk, hogy volt-e kedvenc fesztiválarcotok, vagy ilyen érdekes, furcsa, akit így mondjuk ki tudnátok emelni, vagy még utána 2 napig beleálmodtatok, mert hogy annyira katasztrófa, vagy annyira jó volt, ki tudnátok emelni ilyet? Én Ajkai Ádám barátomat tudnám kiemelni, mert hogyha valaki egy igazi fesztiválarc, akkor az ő. Teljes mértékben képviseli ezt a fesztiválarc dolgot. Kellően tud bulizni, megadja a hangulatot és egy bolond állat. És 2 napig utána vele álmodtál. Az biztos. És nagyon jó zenét csinál. És Zsombi nagyon jól táncolt rá. Arra még videóm is van. TikTokon meg lehet nézni, van egy videóm rá. Ott zenél hátul. Megmutatod esetleg, vagy? Sőt, nem. Mindenki nézze meg, legyen meglepetés. Neked volt valaki? Hát én a fesztivál arcokkal így, akik ott voltak fesztiválozni, nagyon sokat nevettem rajtuk, mert voltak elég, nem tudom, nem szomjas állapotú személyek, akikkel nagyon sokat Te azért Zsombi is tudna mesélni, hogy milyen, amikor nem szomjas, nem? Én nem szoktam így. Nem? Nem jellemző rám. Tényleg nem? Tényleg nem. Sportoló vagyok. Nem szoktam. Alkalmanként. Alkalmanként. Ünnepnapokon. Kedd is egy ünnep. Igen, ne haragudj tényleg, és akkor tudnád esetleg? Semmi gond. Igen, Én találkoztam 3 sráccal, akiket 3-szor is meginterjúoltattam, és velük még mindig beszélgetek, és egyébként kiderült, hogy
És emlékeztek rá? Tehát, hogy megmondtad, hogy nem voltak igen, az volt, józanok, hogy az első este, nem, ők egyébként nem voltak ilyen zűrös arcok. Az első este, amikor körbe mentem azzal, hogy kiket várnak, akkor őket is megkérdeztem, és másnap a Tideni koncerten Enikővel bementünk, és összefutottunk velük, és megismertek, hogy én mentem körbe tegnap, úgyhogy onnantól többször is jöttek vissza, hogy csináljunk velük, szerepeljenek a videóban, és buliztunk is velük, úgyhogy én annak tök örülök. Volt egy kisrác, aki a Tinderes sztoriát mesélte, egy ilyen nagy unikornis úszógumival. Ő kemény volt. Meg, már nem tudom, csak úgy. Volt, aki elvitte a mikrofonom. és erre így hogy reagálsz? Tehát, hogy és elszaladt. Hát mentem utána, hogy azért azt kérem vissza, meg reflexből tudod, ahogy így Reflexből, biztos tempóból egy köríves. Zsombor is, amint nyújtam neki a mikrofont, elveszi. Most oké, tőle nem veszem vissza, de amikor jön egy ittas állapotú, kedves férfi, és így nyúl a mikrofonért, akkor azért majd én mondom, és akkor te meg csinálod a dolgokat. De jó arcok voltak, én nagyon élveztem, hogy körbe mentünk náluk. igen, és ugye nem csak forgatni voltunk, vagy voltatok jelen kint a fesztiválon, hanem ugye a PTE, meg a pécsi egyetemisták is ott volt a civil térben. Hogy erről esetleg tudnátok-e mesélni, hogy ott milyen programok várták az odaérkezőket, illetve hogy azt hiszem, hogy a villányi borokat is meg lehetett kóstolni, ugye Villány jóvoltából, nagyon finom borokat kóstoltak a fesztiválozók, tényleg ott mi zajlott le? Hát kivittük oda a szerencsekereket is, ott ugye ismerkedni lehetett a karokkal, megtudni dolgokat, és akkor hogyha sikerült nekik helyesen válaszolni az adott kérdésre, akkor kaptak valami kis ajándékot. PTS napszemüveget, meg volt póló, hogyha valaki nagyon-nagyon nehéz kérdésre tudta a választ, voltak egy kis stresszlabdák, legyező, azért mindenki jött. Az a legyező, az nagyon kellett. Azért az hasznos volt, nem? Igen, meg hát ugye volt ingyen fröccs, aminek a feltétele az volt, hogy kövessék a pécsi egyetemistákat. Egy élmény volt, kint álltunk Enikővel, és küldtük be az embereket, hogy na, akkor tessék menni, mindenki ingyen fröccs, megyünk. Voltak, akik nemet mondtak, és nem értettük, hogy az ingyen fröccsre miért mondanak nemet. Gyanúsak voltak. Gyanúsak voltak? Ja, mosolyogva álltunk bikiniben, biztos van valami furfangos dolog ebben. Ja, hát és azért a helyszín sem volt utolsó, tehát a standotok már, úgy tudom, hogy a Profi Iskola Pécs támogatta az egész, hogy mondjam, látványt, úgyhogy az is menő volt. Kimaradt a sátorból, hogy volt fröccsból, ami egy nagyon népszerű játék lett ott, és rengetegen akartak játszani, és rengeteget játszottunk mi is, szerencsére. Az nagyon élvezetes volt, de az ingyen fröccs az mindenkit bevonzott oda. Ja, hát azért. Ha ott lettem volna, akkor én is mentem volna. Meg a PTS standon ugye lehetett ilyen kis menő csillámtetkókat, meg mindenki pécsi akar lenni, tetoválásokat felrakni, az is nagyon népszerű volt, tehát így ültek be a fesztiválozók, és ilyen babzsákokban pingálták egymást is csillámtetoválással, aranyosak voltak. Tehát akkor azért népszerű volt a standunk. Teljes mértékben. A legnépszerűbb is. És akkor így végezetül milyen tanácsokat adnátok a jövőre nézve azoknak, akik ellátogatnak az EFOT-ra? Van-e valami olyan, amit így mondjuk elkövettetek, és hogy ők ne kövessék el? Kapcsold be a GPS-t a telefonodba. Vigyél kis powerbanket mindenképp. Ne hagyd el a többieket. Mert volt ilyen, hogy elhagytátok egymást? Nem megesett. Nem, azért mindig hazatalált, visszatalált hozzánk. Ja. Kisebb nagyobb kitérőkkel. Ja, Velencei tó másik oldalára. Jó volt. De jó volt. Én azt hiányoltam egy dolgot, mert ugye evidens lenne, hogy viszed a kulacsodat, és akkor azt újra töltöd mindig, mert ugye palackozott vizet nem nagyon lehet bevinni a fesztivál területére, de nagyon kevés volt az a hely, ahol meg lehetett tölteni ivóvízzel a kulacsokat. Ez így van. Úgyhogy ez egy szomorú... Tehát akkor ivóvíz és GPS. Igen. Az okosabb kollégák ott, akik dolgoztak, azt mondták, hogy ott van lent a tó, nyugodtan töltsük meg a vizet is. Egy kis halászlé. Ilyen bálák, meg ilyen halott cápák ott feküdtek kint a partján. Nem biztos, hogy ez a legjobb módja annak, hogy elolvasd a szomjadat. Valóban. Tehát akkor mentek jövőre is, élveztétek. Ki nem hagynánk.
most már ha dolgozni nem is, bulizni biztos, hogy elmegyek. Nektek pedig köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, kövessetek minket mindenhol, az összes létező social felületen, és tartsatok velünk a következő videóban is. Sziasztok! Sziasztok! Alika.